Sziasztok! Az előző videóm egy kicsit szomorúra sikerült, mivel nem úgy jöttek sajnos össze a dolgok, ahogy szerettem volna. Elképzelhető volt még az is, hogy csak nyár végén térhetek vissza a teljes értékű edzésmunkába, mert nem úgy gyógyultak ugye a sebeim, ahogy szerettem volna a mellműtétem után. Viszont a 3 hónapos kontrollon engedélyt kaptam a teljes értékű edzésmunkára, és totál lendülettel vágtam bele magam ismét az egészbe. Elhatároztam, hogy 78 kilóról lemegyek 72-73 kiló környékére, hogy a céljaimat meg tudjam valósítani. Ezt én úgy terveztem, hogy másfél hónap alatt fogom megcsinálni, az eddigi diétáimból kiindulva, viszont nagyon-nagyon nehezen ment az egész. Az utolsó 2 hónapban például már csak havi 1 kilót fogytam. Ez köszönhető részben annak, hogy nyilván egy nagyobb zsírmennyiségből, egy 40-50 kilós súlyfeleslegből sokkal könnyebb fogyni, mint amikor az emberen már csak 5-10 kiló felesleg van. Másrészt pedig ugye a változó korba kezdek belépni, ahol már köztudottan nehezebb fogyni, de egyáltalán nem lehetetlen. Végül a végére eléggé belejöttem, úgyhogy 70 kilót sikerült elérnem, tehát majdnem 8 kilót tudtam fogyni. A célom abszolút nem az izomépítés volt, hiszen napi 6-800 kalória mínusszal, heti 5 órányi kardióval nem lehet megtartani az izmot. Az volt a cél, hogy minél kevesebbet fogyjak izomból, minél többet a zsírból. Tehát amit most látok képeket, videókat, azon úgy tűnik, mintha ilyen nagyon kigyúrtam volna magam, pedig ez abszolút nem így volt. Ez az elmúlt 5,5 év edzés munkájának és a több mint 800 edzésnek köszönhető, hogy ilyen látványos lett a szálkásítás, aminek nagyon örülök tényleg, és nagyon büszke vagyok rá. Amellett, hogy ugye végig éheztem a nyarat, végignéztem, ahogy az emberek a pizzát meg a hamburgert tömik magukba a strandokon, és próbáltam visszaemlékezni, hogy milyen ízük van, de már nem nagyon sikerült. Amellett azért nagyon jól telt a nyár, végig sportoltam az egészet, nem csak a súlyzós edzéseket, hanem aktív kikapcsolódásként rengeteget kajakoztam. Ha már ilyen szerencsés lehetek, hogy Ráckevén élhetek, Magyarország egyik legszebb városában. Imádom a kajakozást, a nyár elején még 4-5 kilométereket mentünk, a nyár végére már 8-10 kilométereket, másfél-két órát. Teljesen jó izomépítő, a felső testet nagyon erősíti, segített az izommegtartásban. Nem egyszer játszóházakba, ugrálóvárakba elmentem, ugráló termekbe, 8-10 éves gyerekek között hülyéskedtem, teljesen kikapcsolt az agyam, tehát ilyen 5 éves üzemmódba kapcsoltam, azt se tudtam, hol vagyok. Nem érdekel, hogy ki röhög rajtam, vagy mit szólnak az emberek, ez igazából soha nem érdekelt. Az a lényeg, hogy nagyon jól éreztem magamat, és van egy új kedvenc sportágam is, amit mindenkinek nagyon tudok ajánlani, mert szuperul kiegészíti a konditermi edzéseket, ez pedig a falmászás, amiben, ahogy veszítettem a súlyomat, egyre több sikerélményem volt. Nem mindegy, hogy 78 vagy 70-72 kilót kell felhúzni a falon, egyre komolyabb falakat tudtam megmászni, és ahogy látjátok a videón is, a felső testet nagyon-nagyon erősíti, a háton minden egyes izmot megmozgat, a fogóerőt nagyon erősíti, az alkart, a vállakat és persze a hátat, kitartást nagyon fejleszti, hiszen mikor az embernek már kezelába remeg, és már csak egy fogás van hátra, akkor még így megpróbálja elérni, ami már szinte lehetetlen. Én hazafele már nem is nagyon tudtam vezetni, annyira kikészültek a karjaim, szóval mindenkinek ajánlom ezt a sportágat szívből. Szuperul haladtam a 3 kitűzött célomnak a teljesítésével, a lábemelés fejfölé az megtörtént, láttok egy májusi és egy jelenlegi állapotot, ez a 20-30 centi, tehát ebben rengeteg munka van, törzsizom, hasizom, mélyizom erősítő gyakorlatok, tehát én nem gondoltam volna, hogy ez ilyen nehéz lesz. Innen a cél természetesen a rúd megérintése, 5-10 centi hiányzik,
Ezt akarom most elérni, stabilabbá tenni, kontrollált, lassú mozdulattal szeretném majd megérinteni a rudat. Remélem, hogy ez idén összejön, de nem tűzök ki időpontokat, mert akkor bepánikolok, hogyha nem jön össze. A nyújtott karos húzóckodással most úgy állok, hogy 70 kg vagyok, 65 kilót már nem tudom lehúzni az izomveszteség miatt, 60 kilót tudok lehúzni, 70 kilót kellene, hogy fel tudjam magamat húzni. Jelenleg a legkisebb ellenállású gumiszallaggal tudom magam felhúzni, tehát ez még folyamatban van, ide még izmot kell visszaépítenem az elvesztett izmok helyett. A legnagyobb örömöm viszont az, hogy tehát elmentem a DEXA vizsgálatra. Egy éve azért küzdöttem, ugye, hogy 30% alá vigyem a testzsír százalékomat. Kiszámoltam előre, hogyha az elvesztett, a lefogyott testsúlyból, a fele izomból, a fele zsírból megyre már akkor is megvan a 30% alatti testzsír. Végül 27,8% lett, amire nagyon büszke vagyok, tehát erre nem számoltam. 6 kg ment le zsírból, és csak 1 kg az izomból. Ebben nagyon sok munka van, tényleg edző nélkül értem el ezt az eredményt, amire főleg nagyon büszke vagyok. Látható itt a táblázatban, hogy a lábakból 8% jött le, a csípőből 9%, hasról 6%, és ugye amire nagyon büszke vagyok, hogy a hasi zsír az már 20% alatt van, az egy nagyon, nagyon erős eredmény szerintem. Itt egyértelmű, hogy a következő egyéves projektem az az, hogy 2 kg izmot felszedjek, 1 kg zsírt lefogyjak, és akkor 25% alá viszem a testzsíromat. Hosszú távú célom a 22% körüli érték elérése, amit nagyjából, ahogy számolgatok, 50 éves korom körül fog sikerülni, tehát ez még 3 év, de hát soha nem késő elkezdeni, ráérek, szóval van időm. Végre 2000 kalóriát ehetek megint egy nap, innentől megkezdődik végre az izomépítés, ezt már nagyon vártam, tényleg rövid távú célom most az, hogy Békés-Szentandráson kiiszom a kézműves sörfőzdét, és egy olyan 4-5 kg kolbászt fogok betolni, tehát a kockás hasnak egy nap alatt nagyjából vége lesz. Viszont utána, ha visszatérek, akkor megint tartom tényleg az edzéstervet és az étkezést. Az utolsó bőreltávolító műtétig még van 2 hónapom, 2,5 hónapom, ugye ez a fenékről fogja eltávolítani a bőrt. Már az is megfordult a fejembe, hogy lemondom ezt a műtétet, de végül nem, mert erre azért tényleg sokáig vártam, meg sokáig könyörögtem, hogy elvégezzék. De ez már a 4. altatásos műtétem lesz 2 éven belül, és egyre jobban megviseltek. Tehát tényleg a 3. műtét után már 5 napig nem voltam magamnál, olyan kóma voltam, mint aki 5 napig egy ilyen disznóvágáson vett volna részt. Mindegy, ezen még túl leszek. Az eddigi műtéteket 2 doktor úr végezte, mind a ketten elmentek a kórházból, most értesítettek a plastikai sebészetről. 2 új fiatal orvos van, valamelyikük fogja elvégezni ezt a műtétet. Nekem egy a lényeg, tényleg ezt meg is fogom mondani nekik, hogy lehetőleg ne a fejemre varják a fenekemet, mert akkor seggfej leszek, bár sokan szerintem amúgy is így gondolják. Nagyjából ennyi. Nem tudom, hogy utána hogy fogok egyáltalán ülni, tehát 1,5 hónap kihagyás az edzésből megint, tehát megint akkor depresszióba zuhanok, akkor hogy fogom utána gyakorlatokat végezni, tehát hasalva kell majd fekve nyomnom, már ezt próbálgattam, nem tudom még, hogy fogom megoldani, vagy hogy fogok vezetni térdelve, tényleg a kezemmel kell majd nyomnom a pedálokat, a fejemmel kell majd kormányoznom. Ezt már gyakoroltam egyébként, mostanában már így vezetek fel Pestre, elég jól megy, valahogy majd tehát csak megoldom ezt a szituációt.
Itt a végére elővettem pár képet a múltamból, 2018-ból, amikor ugye 40 éves voltam. Itt igazából olyan 120 kg körül lehettem, nem tudok semmilyen módon azonosulni az akkori énemmel, olyan, mintha nem is magamat nézném. Ugye 2020-ban kezdtem el ezt az egész életmódváltást, akkor álltam mérlegre, 113 kilósan, azóta pontosan 43 kilót fogytam. Egyszerűen mindenkit arra tudok csak buzdítani, hogy vágjatok bele, kezdjétek el, hiszen teljesen meg fog változni az életetek, hatalmas örömöt fog adni ez az életmódváltás, a változás. Soha nem késő, tényleg kövesd az álmaidat, egy életed van, ne törődj azzal, hogy mások mit mondanak. Nekem is mindenfélét mondtak, próbáltak lebeszélni erről-arról, hülyének néznek a DEXA vizsgálatok miatt, hogy miért ragaszkodom hozzá például, de nekem kell egy megerősítés, hogy jó úton haladok, jól csinálom a dolgaimat. Szóval ne törődjél senkivel, vágjál bele, ha kell motiváció, kell segítség, nyugodtan keresd meg, és ne felejtsd, hogy nincs lehetetlen, csak tehetetlen, megehetetlen a saláta. Sziasztok!